Hetes stúdió. A Klubrádió közéleti, politikai magazinja. Műsorvezető Androsev Iván. A Fidesz úgy döntött, hogy ha más fogás nincs Bajnain, az Együtt 2014 PM vezetőjén, jó lesz a rég bevált libás ügy is. Erre most már nem csak a propagandagépezet áll rendelkezésre, hanem találtak 200 millió forintot is a 10 évvel ezelőtti történet károsultjainak kártalanítására. Bajnai Gordon örül annak, hogy erre jut pénz, csak azt nem érti, hogy miért pont 3 évi kormányzás után, és éppen fél évvel azután, hogy ő ismét színre lépett a politikában. Vicsek Ferencnek persze arról is beszél, hogy mik voltak azok a gazdasági körülmények, amelyek a Hajdú-Bét bukását okozták, valamint a Wallis hatalmas vagyonvesztését is. Hetes stúdió vendége Bajnai Gordon, az Együtt PM szövetség vezetője. A héten az egyik botrány, ami zajlik a nyilvánosságban, hogy most hirtelen a hét elején úgy találta a kormány, hogy szán 200 millió forintot arra, hogy a Hajdú-Bét csőd károsultjainak megmentésére. És ön, ha jól emlékszem, Vásárosnaményban egy sajtótájékoztatón azt mondta, hogy hát ez meglepő, hogy éppen most találták ezt a 200 millió forintot, és hogy ezzel most jöttek elő. És mondott még egy nagyon fontos dolgot, ami eddig nem nagyon került szóba, hogy az előző kormányok közül például az Orbán kormány is hozzájárult jelentős mértékben a Hajdú-Bét csődjéhez azzal, hogy a konkurens céget, a Bábolnát fújták föl érzéketlenül ahhoz képest, hogy milyen helyzetbe hozzák a Hajdú-Bét beszállítóit. Szögezzük le legelőször is, hogy az, hogy ha bárki bármikor a károsultakon tud segíteni, az jó. Tehát ha most adnak nekik még kompenzációt, az helyes. Én magam annak idején, 10 évvel ezelőtt, mikor ez a történet zajlott, én eljártam az akkori Földművelési Minisztériumba, 2010-ben is, hogy az Európai Uniós maximumig kártalanítsák, kárpótolják a veszteseket, a kis beszállítókat, akiknek 1-2 millió forintos veszteség is adott esetben megrengeti a családi egzisztenciájukat, és ezt meg is tette akkor egymást követő 2 alkalommal, ahogy az Európai Uniós határok emelkedtek, az akkori földművelési miniszter. Tehát részleges kártérítést már akkor kaptak a gazdák. De nagyon jó, hogyha most megint kapnak. Az furcsa, hogy 3 éve kormányoz az Orbán kormány, és most hirtelen fél évvel azután, hogy én a politikába visszatértem, ez az ügy most jut eszébe. Ha ez igazán fontos, akkor megtehette volna rögtön az elején. Hát 200 millió forintnak a sokszorosát, 100-szorosát költik mondjuk stadionokra. De a kérdésének a lényegét érintve azt kell elmondanunk világosan, hogy mi okozta valójában a Hajdú-Bét összeomlását. Ami egy hosszú sztori, tehát én elolvastam ezzel kapcsolatban mindent, és az egészet nem fogjuk tudni elmondani. Azt olvastam a Vásárosnaményi tudósításban, hogy itt még a madárinfluenza is, a keleti piacok összeomlása és a konkurens Bábolna felpumpálása, tehát hogy ezeket látja a fő okoknak, és közvetlenül, mert ugye mindenki arra játszik, a jobb oldalon, vagy az Orbán kormány kommunikációs támogatói, szakértői arra játszanak, hogy az önfelelősségét összemossák, és hát erre egészen arrogáns mondatokat lehet találni. Sok hazugságot lehet találni, és nagyon sok bírósági pert már, vagy rágalmazásított büntető pert is nyertem ebben a vonatkozásban, de röviden összefoglalva, ez a cég effektív csődbe volt 98-ban, amikor a Wallis beszállt, amikor én még nem is dolgoztam a Wallisnál. Én 2000-ben kerültem egyáltalán a céghez, akkor már 10 milliárdos vesztesége volt ennek a cégnek. És a Wallis úgy döntött, hogy belepumpál még 10 milliárdot, hogy életben próbálja tartani a céget. Én 3 évig sok más feladatom mellett, mert a 117 cégből az egyik volt, próbáltam segíteni ennek a cégnek a talpon maradása, de volt ennek a vállalatnak vezetése, igazgatóságon belül én nem vettem részt. 2003-ra adódott össze 4 dolog. Egy emlékezetes ázsiai madárinfluenza, amiatt nem fogyott a termék. Másrészt az Orbán kormány az előző 2 évben olyan drasztikusan emelte meg a minimálbért, majdnem 100%-kal, ami miatt a Hajdú-Bét legnagyobb költsége, a bérköltség az lényegében megduplázódott. A harmadik, hogy a Bábolna a legnagyobb konkurense a Hajdú-Bétnek, amelyik egyébként később szintén csődbe ment, az 35 milliárd forint állami támogatást kapott, amivel persze tönkretette a piacot, az árakat lenyomta,
És végül akkoriban 2003-ban történt, hogy a forint váratlanul megerősödött egy kormányi jegybank közös intézkedés miatt, ami az export bevételeit is csökkentette a cégnek. Tudom, hogy bonyolult gazdasági összefüggésekről van szó, de ha egy céget 1-1,5 év alatt 4 ilyen sok ér, akkor azt nem tudja kiheverni. Ez a valós oka ennek a cég bukásnak, és ebben a legnagyobb pénzügyi veszteséget az általam vezetett Wallis szenvedte el, 10 milliárd forintot, a vagyonának a felét. Tehát itt vesztesről van szó minden esetben, és azt is tudom, hogy a Wallis 10 milliárdos vesztesége sokkal kisebb tragédia, mint adott esetben egy kis beszállítónak az 1-2 milliós családi vesztesége, ezt akkor is és azóta sokszor elmondtam. Ja, ami a Hetes Stúdió hallgatói számára a legizgalmasabb az, hogy látjuk, itt zajlik az orrunk előtt, hogy az a kommunikációs tér, vagy médiatér, amiben a Fidesz politizál, az abszolút vagy majdnem kizárólag általa irányított, még az Unió is érzékeny arra, hogy milyen médiarendszer van Magyarországon, de milyenek az esélyei ebben a térben, ebben a médiatérben azoknak a politikusoknak, akik, amit önök is csinálnak most, én ezt egyszerűen csak rócsónak hívom, tehát hogy járják az országot azért, hogy megpróbálnak találkozni az emberekkel. Érzi, hogy az az aránytalanság, vagy egyensúlytalanság, ami kialakult, hogy ennek ellenére van esély 2014-ben? Van esély, mert ugyan iszonyatos pénzügyi és média fölényt lapátolt össze magának a Fidesz az elmúlt években, de van nekik egy rettenetes nagy hátrányuk. Az, hogy őnekik kormányozni kellene, és nem tudnak. És ezért hiába minden propaganda, a magyar polgárok döntő többsége azt érzi, bárhol megyek az országban, az utcán is ezt mondják nekem, nem csak a termekben, hogy nagy a baj, hogy rossz irányban megy az ország. És ezt mutatják egyébként a közvéleménykutatások is. Ugye kettőség van a közvéleménykutatásokban, és erre vonatkozik az én kérdésem is. Az egyik az, hogy mennyire elégedettek az Orbán kormány teljesítményével, nem elégedettek, tehát kormányváltást akarnak, most a legutóbbi adat ha jól emlékszem, 54% akar, és 33% nem akar kormánywáltást, de ehhez képest a Fidesz támogatottsága mégis a duplája, vagy több, mint a duplája a szocialistákénak, 3-4-szerese az együtt 14 PM támogatottságának. Tehát, hogy ez szerintem a tömegek elérésének új technológiai megoldása nélkül, hát nagy kétségbejtőnek látszik. Igen, először is a pontos magyarázat ezen számok mögött, hogy a lakosságnak közel a fele, a választójogkorúaknak a fele, az bizonytalan, nem tudja, hogy kit válasszon. Kormányváltást akar a többségük, de nem tudja, hogy kit válasszon. Azért kulcs az, amit mond, hogy hogyan jutunk el hozzájuk. De először meg kell értenünk, hogy miért bizonytalanok. Azt hiszem azért, mert már 2010-ben is a változásra szavaztak nagyon sokan, nem véletlen, hogy a Fidesz ekkora többséget kapott. Azóta rájöttek, hogy átvágták őket, de nem bíznak benne, hogy ha most megint aktivizálódnak, elmennek és a változásra szavaznak, akkor most valóban jó változást kapnak. Ezért kell nekünk a korszakváltás, nem csak az Orbán-Simicska rezsim leváltása ígéretével eljutni hozzájuk, hanem garanciát kell adni arra, hogy ami miatt a 2010 előtti korszakot is meg akarták változtatni, azok a problémák, hibák, bűnök nem jönnek vissza. Ezt a kettőt egyszerre kell megoldanunk. És itt jön be az a kérdés, hogy hogyan tudjuk ezt a garanciát, ezt a korszakváltás üzenetét eljuttatni a bizonytalanokhoz. Ebben nagyon fontos az országjárás, nagyon fontos az ajtótól ajtóig menő személyes kampány, és nagyon fontosak azok az új eszközök, mint például a Facebook. 4,5 millió ember van Magyarországon ma a Facebookon, hogy ezen keresztül eljussunk hozzájuk. De a legköltségesebb, legnehezebb feladat az internetvilágon kívüliekhez való eljutás, hiszen az óriás plakáthelyek több mint fele a Simicska Lajoshoz köthető világ tulajdonában van, és iszonyatos pénzbe kerül ezeken tartósan jelen lenni. Ez rengeteg ember kell. Tehát az a talpas politikusok, vagy aktivisták, nem tudom pontosan, hogy hívják önök, de mindegy, a lényeg az, hogy azok, akik azt gondolják, hogy akkor legyen más az ország, legyen változás 2014-ben, és ezért még hajlandóak is csinálni valamit. Ezek hányan vannak? Beindították ezt a mozgalmat, ha jól emlékszem, az utolsó szám ezzel kapcsolatban pont 10 000 volt, jól emlékszem, az határeset. Tehát ott nagy pártoknak sincsen sokkal több aktivistájuk, viszont vagyonaik vannak, mint tudjuk, akár nem is tisztességes módon egyrészt, amire az előbb utalt, másrészt viszont a magyar média rendszer az a kezükben van többnyire. Ezt a
polipot, ami most Magyarországot folytogatja, amely a Fidesz mögött és körül áll, ezt csak úgy lehet legyőzni, ha sokkal többen leszünk. Ahogy mondta, eddig 8 hét alatt, hiszen akkor jött létre ez a párt, 10 000 körüli aktivista már jelentkezett, ez nagyon jó hír, ez azt mutatja, hogy van érdeklődés, van szándék a változásra, de sokkal többen kell, hogy legyünk, hiszen a Fidesz olyan választási törvényt csinált, hogy csak ahhoz, hogy minden egyes választó körzetben ott legyenek a választási bizottságban a megfigyelőink, a küldötteink, ahhoz is 22 000 ember kell majd, és ezen túl még ott kell lenni a szavazóhelyiségen kívül, hogy mozgósítsuk a szavazókat. Ezért ugyanúgy, ahogy az utolsó amerikai választást is az aktivisták döntötték el, úgy itt is arra lesz szükség, hogy összesen az ellenzéki összefogásnak sok 10 000 aktív támogatója legyen helyben, aki hajlandó elmenni és másokat meggyőzni arról, hogy ők is menjenek el. Úgyhogy ezen dolgoznunk kell. Én nagyon örülök annak, gondoljon bele, hogy lényegében 2 hónapja alakítottunk egy pártot, és már ilyen jelentős támogatottsága van a közvéleménykutatásokban is, meg az aktivisták szintjén is. Én nem vagyok, bocsánat, hogy közöltem, én nem vagyok ennyire nyugodt, mint ön, tehát én nem érzékelem azt, hogy ez azért akkora erő lenne, hogyha csak a közvéleménykutatási adatokat nézem, de még azt se érzem, és abban nem tudom, mikor lesz elmozdulás, hogy azok a szimbolikus figurák, akik megtestesítik egy-egy ágazatnak a súlyát, vagy aki mögé úgy fölzárkoz, azok hol vannak? Most például az agráriumra gondolok, tehát a vidékre, a sportra, a kultúrára, nem tudom elég tapintatosan megfogalmazni, azt szoktuk látni, hogy Orbán Viktor fölállít a színpadra maga mögé általuk nagyon sokra tartott szimbolikus figurákat, de ezen az oldalon is vannak már nagyon sokan csalódottak, de még nem látom, hogy odaálltak volna Bajnai Gordon mögé. Nézd, nagyon sokan dolgoznak velünk. Ha szakértelmet kérdezi, akkor több mint 200 szakember dolgozik különböző programokon. Nem, most népszerűséget kérdezek én, tehát valójában ezek a híres emberek, akik úgy mágnesként vonzák a tömegeket. A területükön híres emberek. Aha. Hát nagyon sok híres ember, vagy elismert ember jár el hozzánk. Nagyon sokan félnek egzisztenciálisan. Ugye ez a Fidesz rendszere úgy működik, hogy mindenkit személyesen fenyegetnek meg állással, megbízással, tiszteletdíjjal, kinevezéssel, családi kapcsolatokon keresztül. Mindenki eljön és elmondja, hogy ő nagyon támogat minket, és nagyon fél a következő feladat miatt. Ennek ellenére azért egyre többen jönnek vezető, ismert értelmiségiek, művészek, akik jelzik, hogy fognak minket támogatni. Úgyhogy én ebben optimista vagyok. Azt hiszem, hogy közeledünk a finishhez, úgy egyre többen lesznek. Bajnai Gordonnak köszönöm szépen. Köszönöm én is. 7. stúdió. Azoknak, akiknek nem elég a hallgatás öröme.